Ezt kell purchase-elni nekünk. Vegyél. Fel kell pakolni. Pakoljuk csak fel a vonatra? Jó, most elvileg nálam van. Vigyük a vonatra. Gyere, vigyük a vonatra. Ádi, miért vagy kusban? Jó, chat, begyújtottuk! Mennyi az idő? Ádi! Gyere! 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 Rájöttem, hogyan kell kontrollálni ezt az izét, a Redstone mester. Jövök. Na gyere! Gyere, rájöttem, hogyan kell ezt a valamit vezetni. Hozom még szenet, mert még van egy dolog. Még kell egy darab azzal hogy $0 eléggé sok szenet lehet szerezni, nem? De én teli vettem. Ezt is belerakjuk a vonatba. Belerakom. Még van. Amúgy nem bele kéne dobni abba a tűzbe, jogos. De, beledobtam. Akkor itt több Na mehetünk. benzin. Fullon van. Mehetünk. Azta. Nagyon sokkal. Nagyon sokkal. 56. Tesó, ne ugorj ennyire. Ez ilyen Dusty Trip copy. Ez olyan komolyan, mint a Dusty Trip. Hát de nem. Álljunk már meg ennél a háznál. Gyere. Azt gyújtva! Az előző kigyulladt, jön mögöttünk egy várj, leütöm. Figyelj. Bám! Aha! Ásóval le tudod ütni. Tudom. Ásóval meg tudod őket ölni. Várj, berakom a vonatba. Ezt használom. Itt vannak, várj, ütöm őket. Ezt használom szén helyett. Meghaltam. Meghaltál? Meghaltam. De miért? Van bandage? Nem tudom. Megöltek. Én még élek. Jó, nice. Egy HP van. Self-revive, self-revive. Ja. Hiába nyomsz rá a self-revive-ra, hát engemet se engedett. Miért ilyen lassú az egerem? Úgyhogy be. Dead Race-be. Ez egy másik Dead Race. Lobby. Pack. Látjátok, ez ilyen nagyon komoly Dead Race-es játék. Ez Dead Race. Ez Dead Race 2. Minden Dead Race. Igen, minden Dead Race. Minden. Igen. És Látjátok, azt itt mondjátok, hogy minden. Zombie Battle Tycoon. Nem. Hát ez Dead Race, nem látjátok? Nem is tudom, hogy játszanak -e egyáltalán még azzal a játékkal, annyira ki... Már tavaly Mi az, hogy nem jó kihalt az a játék. Ez amúgy jó tényleg játék. most nem Ez az jó volt. játék. Ez jó játék, brother. Hát, hogy elmebetegnek fog nézni minden egyes felirakozója Ádinak, de keresek valami Suicide játékot. Hülye vagy! Miért pont Suicide? Nem tudom. Láttam olyan játékokat, ahol is ilyen